Okleveles szociális munkás vagyok, a gyermekjóléti alapellátásban dolgozom vezetőként, iskolai szociális munkások szakmacsoportját vezetem. Egy terepgyakorlati munka kapcsán ismertem meg a tanszéket, az itt dolgozó szakembereket, és láttam bele a tanszék munkájába, és az itt dolgozó szakemberek elhivatottságát is így sikerült megismernem, és akkor döntöttem el, hogy itt szeretném elkezdeni a doktori tanulmányaimat. Igazából mindig is érdekeltek a társadalmi problémák. Fontosnak tartottam, hogy ne csak egy emberen tudjunk segíteni, hanem akár társadalmi csoportokon. Mindig is érdekeltek a gyerekek, a szegénység témaköre. Majd úgy éreztem, hogy nem elég kihívás az, amit a munkaerőpiac úgy első körben ad. Egyébként én voltam a mesterszak után, egy évet dolgoztam Budapesten, és ott egy ilyen kutatási koordinátori feladatot láttam el, és úgy éreztem, hogy ez a tudományos élet ez így nagyon hiányzik az, hogy valamit mélyebben megismerjek, valamiben olyan típusú tudást szerezzek, amivel más mondjuk nem rendelkezik, és úgy éreztem, hogy a PhD képzés az így nekem való. Az alap és a mesterképzést is a tanszéken végeztem el. Részben az egyetemi képzések előtt közgazdaságtudományt tanultam, és mindig érdekelt valami komplexebb kép a társadalomról, azon belül pedig a munkaerőpiacról. Ezért szerettem volna ezzel foglalkozni, illetve a hallgatókat is ebben segíteni. A közigazgatásban dolgozom, Európai Uniós projektek megvalósításával foglalkozom. Szociológia doktori programra azért esett a választásom, hogy a szakmámba még inkább el tudjak mélyülni, és egy kicsit rendszer szintű ismeretet is szerezzek a gyakorlati tudásom mellé. Azt hiszem, hogy nagyon kalandos úton keveredtem ide a Debreceni Egyetem Szociológia és Társadalompolitika doktori programjába. Piackutatóként dolgoztam, de rájöttem, hogy igazából én ezt az egyetemi világot nagyon szeretem. Másrészt nem akarok igazából egy ilyen 5x8 órás repetitív munkát végezni, és ezért jó ötletnek tűnt kipróbálni magam kutatóként, oktatóként. Ugye adta magát ez a doktori iskola, hiszen ez Kelet-Magyarország egyetlen szociológia doktori iskolája, így aki igazából Budapestről keletre társadalomtudományokkal akar foglalkozni, annak alapvetően itt van lehetősége erre. Én a doktori képzés azoknak a terepen dolgozó szakembereknek is ajánlom, akik a saját szakterületükön érdeklődnek egy adott jelenség, egy problémakör iránt, és szeretnék ezt a kutató objektivitásával megvizsgálni, egy látleletet venni. Ugye a big data és a mesterséges intelligencia világában elleptek minket igazából az adatok, és ezt mind mi társadalomtudósok tudjuk kontextusba helyezni alapvetően, és itt mi szociológus PhD hallgatók abszolút ilyen adatokkal tudunk dolgozni, és különböző elemzéseket tudunk végezni. Szóval, ha valakit ez az irány érdekel, akkor abszolút van itt erre lehetősége. A szociológia képzést egyébként ajánljuk mindenkinek, aki vagy közgazdász végzettségű, vagy jogi végzettséget szerzett. Egyébként az egészségtudományi területekről is érkezik hozzánk szociológus, ugye egészségszociológia lába is van a képzésnek. Igazából valamennyi olyan terület, ahol szeretne az ember elmélyülni, és ami emberekkel foglalkozik, az lehetőséget ad arra, hogy a szociológia doktori iskolában az ember így csúcsra járassa. Olyan tapasztalati tudást szerezhetünk, ami azt hiszem, hogy bármilyen területen a munkaerőpiacon jól hasznosítható. Nekem az egyik legnagyobb sikerem a munkám során, hogy egy részvételi akciókutatást indítottunk el abban az egyesületben, ahol dolgozom, és ennek a kutatásnak én lehetem a kutatás vezetője. Szerencsére olyan témavezetőt kaptam, akinek ugyanaz volt a doktori témája, mint most az enyém, tehát a digitális egyenlőtlenségek. Megtaláltuk személyesen is a közös hangot, közös témából aztán egy közös munka kerekedett, és most már írunk publikációkat, és együtt végzünk kutatásokat is, ami kettőnknek a tudományos előrehaladását segíti. A múlt héten adtam be a doktori értekezésemet, és már csak egy nyilvános védés választ el attól, hogy jogosítványt kapjak arra, hogy akár majd önálló kutatásokat is végezhessek a szakterületemen. Én hiszek abban, hogy azok a kutatások, amiket a gyerekjólét terepén majd el fogok végezni a közeljövőben, azok hozzájárulnak ahhoz, hogy a célcsoport, a gyerekek helyzete javuljon. Olyan beavatkozások történjenek a területen, amelyek segítenek a családoknak, a szülőknek, a gyerekeknek és a szakembereknek is jobbá tenni azt a rendszert, amiben dolgozunk szakemberként. Aki esetleg most gondolta meg magát, és úgy érzi, hogy szeretne jelentkezni a doktori képzésünkbe, ehhez mindenfajta információt megkaptok a honlapon.
de ha valamelyik kollégánk elérhetőségére írtok egy e-mailt, akkor biztosan segíteni fog nektek abban, hogy mi az, amire még szükségetek lehet a jelentkezéshez. Én bátorítok mindenkit, akit egy kicsit is érdekel, hogy próbálja meg a jelentkezést, és aztán segíteni fogják az útját a doktori iskolánkban.